Na sziasztok! Gondolkodtatok már azon, hogy mi a különbség Capture Card és Capture Card között? Mint például ezek itt. A mai nap ennek fogunk utána járni. Úgyhogy ha érdekel titeket, akkor tartsatok velem. Nos, én kettőre tudnám bontani a Capture Cardokat, hogy az egyik, háromra lehetne, csak az nincsen nekem ilyenem. Egy gépbe berakható Capture Card. Ide teszek például egy illusztrációt. Hát olyan sajnos nincs. Eddig egy ilyennel vettem föl, például a Switchen a Dark Souls végigjátszást ugye élőadásokban. De most beújítottam egy új kis ketyerét, és hát most az ő különbségükről lesz szó. És akkor, amint a kicsomagolás után kezdjük el tényleg összehasonlítani ezeket a dolgokat. Először kezdjük ő vele, hogy ő mit tud, meg mi a neve. Hát a pontos nevét azt sajnos nem tudom, de egy Hama eszközről beszélünk, majd ide írok ki magam mellé specifikációkat róla. Ő is 4K képes, akárcsak ő is, de ő rajta egy 3.0-as USB port van, és pontos specifikáció nincsen arról, hogy milyen képet tud rögzíteni, és miért nem. Pontosabban az, hogy hány FPS-ben, mert 4K ennyit tudunk, de mást sajnos nem. És hát a dobozában más nem is volt. Na és miután akkor ugye végeztünk vele, térjünk is rá Streamplify barátunkra. Ő hozzá egyből kapunk is 2 kábelt, kapunk egy 1 méteres HDMI 2.0-es kábelt, meg kapunk egy USB-C kábelt, ami 3.2-es. Mind a kettő 1 méteres. És hát a HDMI 2-ből kifolyólag a kis eszközünk képes 4K 30 FPS-ben fölvenni, és akár Full HD 120 FPS-ben is képes fölvenni, és 4K 60-ban képes jelet átengedni magán, amire ő eleve nem képes, ugye? És a 4K 60-as jelátengedés mellett, hogyha Full HD-ben használjuk, akkor azt a 120-at nem csak fölvenni tudja, hanem saját magán átengedni is. Na, ha megfordítom, akkor ugye itt van neki egy USB-C csatlakozója, ezért az USB-C-t ide bekötve, és a saját kábelével használva az USB-t bekötve a gépbe, ugye egyből tudjuk is venni azt, ami átmegy rajta. De amik még érdekes, hogy van itt 3 darab 3,5-es jack csatlakozónk, ami arra szolgál, hogy nem csak a képpel tudjuk ezt eljátszani, hogyha valamilyen oknál fogva, mert a HDMI ugye visz magával hangot és nem csak képet, de hogyha valamiért külön akarnak neki hangot adni, tudunk egy hang be- és kimenetet, ugyanúgy, mint a HDMI-nél, és tudunk még egy külön mikrofon bemenetet is adni neki. És hát más szerintem nem igazán tudok elmondani róla. Hát
kompatibilis Windows 10, Windows 11-jel, az OBS-sel is, én azzal használom, amúgy, hogy erről tudok nyilatkozni. És hát ugye mivel OBS-sel kompatibilis, ezért minden mással is az lesz majd ezt fogom tudni majd ezentúl használni YouTube-ra streamelésre, mint videófelvételekhez és stb. Hát szerintem ennyi lettem volna mára. Készülök még más termékekkel, úgyhogy érdemes követni a csatornát, mert mostanság szerintem lesznek izgalmas dolgok. Meg hát ugye az élőadások, pici shortsokat próbálok vágni, úgyhogy most belelendülünk az izgalmas tartalmakba. Na de örülök, hogy velem tartottatok, és remélem majd a továbbiakban is velem tartotok majd. Sziasztok!